Keep Young and Fit, azaz fiatalon és fitten maradni. Az egészséges életmódra fókuszáló projekt célja, hogy a határ két oldalán tapasztalható egészségromlás okozta kihívásokra reagáljon. Ezt a Szlovénia-Magyarország Interreg program keretében az Európai Regionális Fejlesztési Alap finanszírozza. A szervezők elsősorban az iskolás korosztályt szeretnék megszólítani, illetve ösztönözni őket annak érdekébe, hogy jobb táplálkozási szokásokat építsenek ki, és növeljék a fizikai aktivitás iránti igényüket. Ehhez csatlakozott a Lenti Általános Iskola és Gimnázium, Vörösmarty Mihály tagintézménye is, ahol különösen nagy hangsúlyt helyeznek a mozgásfejlesztésre. A tanév során nem csak a mindennapos testnevelés órákon, hanem változatos programokon keresztül is motiválják a gyerekeket minél több mozgásforma kipróbálására. A pedagógusok arra biztatják a diákokat, hogy fedezzék fel, melyik sportág hozza ki belőlük a legjobbat, és találják meg a számukra legideálisabbat. Iskolánkban már több évtizedes hagyománya van a mozgásnak, az aktív életnek. Lenti földrajzi elhelyezkedéséből kifolyólag és méretéből kifolyólag is egy olyan település, ahol nagyon sokan közlekednek kerékpárral, illetve gyalogosan. Ezt bizonyítja, hogy reggelenként a járdák és tele vannak gyalogosokkal, az utak pedig itt az iskola előtt is kerékpárosokkal, és mondhatnám, hogy a legfittebbek itt az iskolába jövők közül azok, akik reggel kerékpárral érkeznek, kiugorva az ágyból, megreggelizve, tisztálkodva, utána kerékpár nyergébe pattannak, illetve gyalogosan elindulnak itt a tiszta, friss, egészséges lenti levegőben, és így érkeznek meg a Vörösmarty iskolába. Ezt nagyon örülök neki, hogy nem csak a diákok, hanem a felnőttek is, a kollégák is ebbe részt vesznek, és példát mutatnak a gyerekeknek az egészséges életmódból és a környezet tudatos közlekedési módokból. Én magam is ezt teszem most már 38 éve. A gyerekek ide megérkezve nem csak, illetve a felnőttek is nem csak testileg frissülnek fel a friss levegőn a mozgás után, hanem szellemileg is frissebben kezdik meg a tanítást és a tanulást véleményem szerint, és a két dolog, az épp test és az épp szellem alkot egy egészséges embert, és ezért is jellemző iskolánkra szerintem az a mondat, hogy épp testben épp lélek. Ezért kapcsolódtunk a különböző mozgásformákat támogató és az egészséges életmódot preferáló magyar-szlovén közös projekthez az iskolánkkal. A gyerekek itt az iskolában nagyon sok különféle mozgásformával ismerkedhetnek meg, és végezhetik ezeket a különböző aktivitásokat. Ennek megvannak a feltételei. Először a tárgyi feltételeket szeretném megemlíteni, a legfontosabbakat is legalább. Az első a tornatermünk, amire nagyon büszkék vagyunk, hiszen 3 éve lett teljes mértékben felújítva az egész iskolával együtt, illetve még egy táncterem is hozzátartozik, ahol különböző mozgásokat lehet a gyerekekkel végezni. Ezen kívül a Zala megyei iskolák közül szerintem az egyik legnagyobb zöld felülettel rendelkezünk, tehát egy gyönyörű szép nagy, több mint 1 hektáros zöld terület van az iskola mögött, ahol füves labdarúgópályák találhatók, aszfaltos kézilabdapálya, salakos futópálya, homokos röplabdapálya, ahol a gyerekek akár testnevelés órákon, akár szünetekben, illetve a délutáni sportkörökön is a különböző sportágaknak a gyakorlását végezhetik szakképzett kollégák segítségével. A tárgyi feltételeknél még mindenképpen megemlíteném, hogy az udvaron található az alsósoknak a mozgásának a színesítésére egy játszóvár, illetve a felsősöknek pedig egy kültéri fitness eszközök állnak rendelkezésükre. Ezen kívül az épületben, a tornatermi mozgás lehetőségeken kívül még a szünetekben, illetve rossz idő esetén
rendelkezésükre áll a gyerekeknek pingpongasztal, illetve csocsó is, ahol szintén testmozgást végezhetnek bent az épületben. Az iskolában is vannak olyan rendezvények, amelyek nagyon szorosan összekapcsolódnak a mozgással, ilyen például a Vörösmarty napok, ahol van sport délután, ahol különböző sportágakban mérkőznek meg egymással az osztályok, családi és diáknap, családi napi hagyományos rendezvény az iskolákban, ahol pedig, ahogy a nevében is bent van, nem csak a diákok mozognak, hanem a szülőket is igyekszünk megmozgatni. Iskolánkban nagy hangsúlyt fektetünk a mozgásos tevékenységre, és most már második évet csatlakoztunk az aktív iskola programhoz, amelynek az a lényege, hogy megpróbálunk olyan tevékenységeket nyújtani a gyerekeknek, amiben mind az életkori sajátosságuknak megfelelő minőségű és mennyiségű mozgást is el tudnak végezni. Ehhez hozzátartozik az, hogy a testnevelő kollégáimmal és az alsóban testnevelés tanító tanárokkal, tanítókkal folyamatosan képezzük magunkat, és megpróbálunk minél érdekesebb, minél változatosabb testnevelés órákat tartani. Lehetőségünk adódik arra, hogy délután szakköri keretben találkozhassunk a gyerekekkel, sportszakköröket hirdetünk, ami nagy népszerűségnek örvend a gyerekek körében, mind az alsó, mind a felső tagozaton. A hagyományos sportágak az atlétika, a kézilabda több korosztályban, a labdarúgás több korosztályban, még lánylabdarúgást is. Asztali teniszre van lehetőség, az alsósoknak játékos ügyességi sorversenyre járhatnak, és hát mindig bővítjük a sort, az idén már egy zenés aerobikos lehetőséget is adunk a gyerekeknek, tehát ezekben a szakkörökben ők elsajátíthatják ezeknek a sportágaknak az alapjait, és ez azért is jó, mert ide nem osztályszinten jönnek a gyerekek, több osztályból, és ez egy közösségépítő szerepet is betölt. És ezekre a szakkörökre alapozunk, hiszen a Diákolimpia felmenő rendszerű versenyeiben is rendszeresen részt veszünk. Ezeken kívül még olyan különleges sportágakban is indulunk, mint a küzdősportokban, sakkban, úszásban, és a gyerekeink nagyon sokan, nagyon magas szintre jutnak el, az országos elődöntőktől, akár az országos versenyekig képviselik iskolánkat, tehát próbálunk minőségi diáksportot is megvalósítani. Ennek az aktív iskola programnak az is egy feladata, hogy a nagyobb gyerekeket bevonjuk, bevonódást végzünk tulajdonképpen a sporttevékenységbe. Ez azt jelenti, hogy a sporttevékenység megszervezésében és lebonyolításában is várjuk őket, hívjuk őket, és ők aktívan részt vesznek ebben, ezt nagyon szeretik. Már második éve iskolánkban a Helyhó síelni jó program is népszerű, amikor is Zalaegerszegre, az Alsó-Erdei Sport és Élményközpontba síelés alapjaival ismerkednek meg a gyerekeink. Aztán van egy másik pályázat, ami ez a DU60 nevű pályázat, ahol pedig olyan mozgásos tevékenységek megszervezésére pályázunk, amivel szintén színesíthetjük a gyerekek mindennapjait, ilyenek például sportfesztiválok, amit a gyerekek nagyon szeretnek, mert ez nem verseny, hanem egy élményszerű, a mozgásnak élményt adó dolog. Ezekkel is próbáljuk színesíteni a gyerekek mozgás lehetőségét. Az iskolákban nyáron szervezendő tematikus táboroknak is a sport az egy nagyon jelentős részét lefedi, de külön kerékpáros táborunk is van, és tavaly sikerült csatlakoznunk egy vándortábori programhoz is, úgyhogy a gyerekek ebben is nagyon aktívan vesznek részt. Szeretjük ezekkel a mozgásos tevékenységekkel, azt szeretnénk, hogyha olyan pozitív iskolai légkört teremtenénk itt az iskolában, ahol tulajdonképpen ezek által a gyerekeknek az iskolai teljesítménye is javul, és egy kicsit egészségtudatosabban élnek, egy kicsit megpróbálunk olyan gyerekeket, olyan programokat mutatni nekik, lehetőséget adni nekik, amiben talán minden gyerek megtalálja azt a tevékenységet, ami neki megfelelő, hiszen azt szeretnénk, hogyha ezekből a gyerekekből majd egy kicsit aktív, egy kicsit sportot és mozgást szerető felnőtt ember váljék, hogy épp testben, épp lelkűek is legyenek ezek a felnőttek. Mit szeretsz sportolni? Miket sportoltál? Focizok, lovaglok, szártornászok és úszok. És miért? Mit szeretsz a sportolásban? Hogy már sok
jó időtöltést töltök el vele. És a barátaiddal közösen csinálod ezeket Igen. a sportokat? És melyiket csinálod, meg mit szoktatok csinálni? Focizni. És a focizás közben a barátaitokkal ki szoktatok menni valahova? Igen. Mesélnél egy kicsit erről, hogy miért? Miért szereted ezt így eltölteni a szabadidőt? Már szeretek futkozni. Kézizek és karatézek és boxolok, úgyhogy egyben van a kettő. És miért választottad ezt? Azért ez egy nem annyira teljes mértékben lányos, pedig te egy csajszosan nézel ki. Hát a tesóm is ugye jár, és azért én is És melyik a kedvenc sportod? a kézi. A kézilabda. Miért? Milyen pozícióban játszol, vagy szivacskéziztek még? Nem, és nem tudom, hogy milyen pozícióban fogok játszani egyáltalán. És innen az iskolából tudtad meg, hogy lehet ilyen sportot, vagy esetleg te magad szerettél volna ilyet játszani? Én szerettem volna. Rendben. Korábban meg szivacskéziztem. Igen, ott döntöttem el, és nagyon tetszik a kézi, meg nagyon szeretek mozgani, és azért választottam ilyen sportokat. És az edzésen mit szoktatok csinálni? Először szoktunk játszani, fogócskázni, aztán jön a fő téma, aztán szoktunk vagy egy kör, vagy 2, vagy 3 kör futás kékvonalon kívül. Én úszni járok, és itt az iskolában foci szakkörre, És miért pont ezeket választotta a sportnak? mert nagyon szeretek úszni, és kedvesek az edzők is, meg szeretek a barátaimmal együtt focizni. Én lovagoltam, táncoltam, és most kézilabdázom. Azért hagytam abba, mert együtt csináltam őket, és együtt már nagyon sok volt, és ezért hagytam abba, és a kézilabdát jobban is szerettem. Mit szeretsz a kézilabdában? Az, hogy sok erővel kapcsolatos feladatokat csinálunk, és nagyon sokat mozgunk, és én ezt nagyon szeretem. És te esetleg neked már van pozíciót, hogy melyik pozícióban Igen, átlövő vagyok. És átlövőként azért nagyon sokat kell futni, meg kell Igen. tanulni ugrani. Milyen volt erre felkészülni? Azért te még nagyon fiatal vagy. Igen, én is a nagyobbak között játszom, mint ahol én játszanék, és hát azért választottak engem, mert én már a korcsoportomban ügyesebb is voltam, de hát elég nehéz volt megszokni először, hogy nehezebbek is voltak az edzések a nagyobbak között, ezért hát nehéz volt megszokni. És miért szeret sportolni? Mit ad neked a sport? Szeretnék majd a jövőben is sportolni, mert nagyon jó mozogni, és ez, hogy mondjam, olyan, mintha megtaláltam volna azt, amit igazán szeretek csinálni benne. Több mint 10 éve, hogy a táplálkozás egészségügyi előírások segítségével próbáljuk a kisgyermekek étkezését változatosabbá, egészségesebbé tenni. Hogyan is tesszük ezt? Hát a legnagyobb feladat és a legfontosabb a só és a cukor tartalom csökkentése, amelyet fokozatosan hajtottunk végre, és mind a mai napig figyelünk erre. Étlapjainkon kevesebbszer szerepel a finom pékáru és az édes tészták. Ezeket 10 órainál, uzsonnánál fölváltottuk a húsos és zöldséges krémekkel, ebédeknél pedig a zöldséges rakott és a húsos rakott tésztákat helyezzük előtérbe. Krémeket készítünk, vajkrém, sajtkrém, de sima teavajat, margarint is adunk a gyermekeknek. Ezt zöldségekkel és húsokkal, például májjal, sonkakrémmel, párizsi krémmel, húskrémmel adjuk. Ételkészítéshez tejfölt, tejszínt használunk, főzelékeknél tejet, tejfölt szintén, sajtot főételként alkalmazunk, és szóratként is, túrót heti rendszerességgel krémeknél,
például poréhagymás túrókrém, körözött, de ugye szintén szeretik a gyerekek a barackos túrókrémet, a mazsolás túrókrémet, ami ugye édes. Még itt szeretném megemlíteni, hogy minden nap kapnak a gyerekek legalább 2-szer zöldségféléket, amelyeket 10 órainál az asztalokra, tálkákba kiteszünk. Mindenki annyit szedhet belőle, amennyit szeretne, és hogyha elfogyott, szívesen adnak a konyhás nénik még. A leveseinket főleg friss zöldségekből állítjuk össze, de mint említettem, rakott tésztákhoz is használunk zöldségeket, ilyen például a karfiol, a káposzta. A Keep Young and Fit felhívja a figyelmet a gyermekek körében tapasztalható helytelen táplálkozásra. Ez ugyanis számos egészségügyi problémát, valamint krónikus elhízást eredményezhet. A rossz étkezési szokások már általános iskolás korban is megjelennek, amikor a gyerekek szívesebben választanak feldolgozott, cukros ételeket. Ezzel háttérbe szorítva a friss, tápláló és hazai alapanyagokat. Ezért kulcsfontosságú, hogy a pedagógusok és a szülők együttes erővel alakítsanak ki olyan szemléletet, amely a helyes és tudatos táplálkozást helyezi előtérbe. Az iskolai menzák, az egészséges étkezési programok, valamint a táplálkozással kapcsolatos oktatás mind hozzájárulhatnak ahhoz, hogy a diákok megértsék az egészséges étkezés jelentőségét. A felnőttek példaként szolgálhatnak és segíthetnek abban, hogy a gyerekek már fiatalon elsajátítsák a helyes táplálkozás alapjait. Ezzel hosszú távon biztosítva számukra egészségesebb jövőt.